sasnak a történetét, a sas újjászületését nagyon röviden elmondanám nektek. Nem tudom, tudjátok-e, hogy a sas 70 évig is élhetne gyakorlatilag. Ennyi lenne az évek hossza, ennyi az átlagos, ha nem történne az, hogy 40 év után annyira megnőnek és elhululnak a körmeim, és annyira lehajlik a csőre, hogy már nem tud zsákmányt szerezni. Ezen kívül a tollai is annyira megvastagodnak és elnehezednek, hogy a melleit csatossa vele, tehát már repülni sem tud úgy. Na most választási lehetősége van a sasnak, vagy elpusztul 40 év után, vagy még 30 évet élhet, ha újjászületik. És amelyik sas emellett dönt, az elrepül egy magas sziklaszírtre, ott a fészként tölti az idejét, és azzal, hogy először lekoptatja a csőrét, és ez egy nagyon hosszú és fájdalmas időszak, ami elkezdődik az életében. 150 napig tart az ő újjászületése. Először a csőrét koptatja le, addig dörzsöli, ütögeti sziklához, amíg az letörik. Utána hozzákezd a karmainak a kitépeséséhez, mert már nem tudja megragadni másképp a zsákmányt. Úgyhogy ez is egy nagyon fájdalmas időszak. Aztán pedig, ha ezzel is végzett, akkor egymás után elkezdi kitépni a tollait. És még ezután, amikor ez is megtörténik, megvárja, míg az új tollak jönnek. Hát ez egy elég hosszú és keserves szenvedés a sas életében. Mi emberek, amikor kerülünk olyan élethelyzetekbe, hogy szenvedések sorozata, nehézségek állnak előttünk, és nem boldogulunk, vagy alig boldogulunk, akkor bizony-bizony nagyon sokszor nem kerülhetjük el azt, hogy változtassunk. Egyszerűen változtatnunk kell az életünket, lehet, hogy életmódot változtatni, lehet, hogy munkahelyet, lehet, hogy éppen partnert, vagy az biztos, hogy minden innen belülről fog elindulni ez a változás. És az emberek is megszenvedik ezeket, mindannyian félünk a változást. Én nagyon röviden itt csak érintőlegesen mondanám, hogy a saját tapasztalataim, tehát azért mondtam el éppen ezt a sas történetét, ami nekem jutott, mindenkinek megvan a saját keresztje, ugye, és ha választhatna, akkor, és megismerné a másokét is, valószínűleg a sajátja mellett döntene, és újra vinné tovább. Én is így voltam nagyon sokszor, és újra vittem tovább, de aztán eljött egy pillanat, amikor elkezdtem felismerni olyan jelenségeket, amelyek eleinte nagyon megdöbbentettek, megleptek, és elkezdtem megfigyelni a működést. Itt arról van szó, hogy akkor még nem tudtam, hogy adóvevőként működik az elme, hogy van olyan vonzástörvény, és a hasonló gondolatokat vonz. Én először arra figyeltem föl, hogy amikor imát mondok kétségbeesésemben, akkor annak foganatja van. És megtörténnek dolgok. De nem voltam vallásos sosem, nem is vagyok jelenleg sem. Elkezdtem figyelni a gondolataimat, rájöttem, hogy a gondolataimmal tényleg teremtek, valóságot teremtek az életemben, és tulajdonképpen ezek az én saját gondolataim, amik visszaköszönnek, visszajönnek én hozzá. Elkezdtem kutatni, keresni, ezotéria, természetgyógyászat, alternatív gyógymódok, elindultam az emberek felé sokat segíteni nekik, határidőnapon tele volt időpontokkal, hogy mikor, kihez, miért. Nagyon-nagyon szerettem ezt csinálni, és élveztem. És megfigyeltem, ahogy kezdtem használni ezeket a felismeréseket, hogy más embereknél is működik, mikor elmondom